osztály, ezúttal hívok meg mindenkit, ahol legközelebb oda jöjjenek, azok, akik nem voltak, szerencsére elég sokan voltak. Akik esetleg nem látták a szakosztály programját, azok videó majd megtekinthetik az interneten. Földrajzilag nagyon érdekes képet, pontosabban két képet, néhány után is megjelent, elég sok előadáson megmutattam, de érdekelni is megtartom, hogy elmondom még egyszer. Ugye a képen két fotót lehet látni. A bal oldali fotón, Európát lehet látni, egy volt felvételen éjszaka. A jobb oldali fotó az már nehezebb, elmondom, hogy itt ez az idegsejteket ábrázol. Mind a két képen, egyrészt nem hasonlít meg egymásra, másrészt pedig hálózatokat látunk. Tehát gyakorlatilag manapság sem a városok, sem az idegsejtek, mindig volt, nem önálló egységek, hanem össze vannak egymással kötve. És ezek a képek engem arra emlékeztetnek, hogy a világ egyre inkább az informatikai rendszerek hálózatává is válik. Elég, hogyha arra gondolunk, hogy körülbelül 4 millió mobiltelefon, 4 millió ember használja a mobiltelefonokat manapság, és kb. 2 millió ember van, aki az internet és másik érdekes adat, hogy ebben az évben több információ keletkezett, mint az emberiség civilizációjának korábbi megjelző összességében. Egy hihetetlen mértékű informatikai, információs és technikai robbanás közepében élünk gyakorlatilag. A szekció arra kereste a választ, hogy ez a hatalmas robbanás, ez a hatalmas technológiai fejlődés van, hogy segítene nekünk abban, hogy a problémáinkat megoldjuk. Ez egy rossz kérdés. Azt gondolom, hogy nem erre kell keresnünk a választ, hogy segíte, egyébként sokan megkérdezik, hogy segíte, hanem arra kell keresnünk a választ, hogy hogyan fog segíteni. Tehát ezt a hatalmas technológiai fejlődést hogyan tudjuk mi Magyarországon, illetve az emberiség az igen komoly előttünk álló kihívások legyőzésének a szolgálatán állítani. És ugye, hogy kapcsolódjunk a vándorlődés témájához, vajon Magyarország versenyképességét hogyan tudja segíteni az informatika. Sok elég különböző témai előadás volt, de egy vezérfonal az előadások között egyrészt ezek a hálózatok, ezek a rendszerek kapcsolatoknak a témaköre volt, a másik pedig az okos városok témaköre. Az emberek nagy része Magyarországon is és a világon is városokban él, és egy nagy kérdés, hogy a városok hogyan tudják az informatikát, a versenyképesség, illetve a városok életének az életminőségének a fejlesztése irányába alkalmazni. Nagyon kérdés az időnk, hogy felületre csak néhány gondolatot. Mel Horowitz a CEU Business School dékánja arról beszélt, hogy az innováció manapság hálózat ezek a érdekes összegű számok azt mutatják, hogy nincsenek olyan szervezők a világon, akik önmagukban tudnának innovációs teljesítményt nyújtani, hanem világméretű ekoszisztémák összekapcsolt szereplőknek a rendszereknek történő innováció. És ugye megint az a kérdés, hogy Magyarország ebbe hogyan tud kapcsolódni. Következő érdekes előadás. Arról szólt, hogy az informatika hogyan próbál egyre inkább nagyobb rendszerek felépítése, egyre inkább összekapcsolt rendszerek felépítése segítségével például a vállalat problémáira választ adni. Megint arról van szó, hogy pontszerű rendszerek helyett összekapcsolt hálózatokat próbálunk létrehozni. Következő nagyon érdekes téma, Gábor András előadásában egy olyan projektről szólt, hogy a különböző okosváros kezdeményezések tapasztalatait megint csak hálózatszerűen hogyan tudják egymásnak átadni szervezet formában a városok. Másik ilyen érdekes előadás Szűcs Lászlóban van, a Mondomáriától érkezett kolléga előadása, aki saját részével mondta arról, hogy hogyan fognak egymással konvergálni a műsorszólási, illetve az informatikai rendszerek, tehát a régi gyakorlatilag egy képernyőre meg a telefonra fog
beszéltünk az okosvárosokkal, egy ilyen érdekes tanulmányról hallottunk, hogy a tudományos egyetemes kutatások központja tanulmányával, egyébként az IBM megbízásából egy komoly felmérés tűzett arra, hogy hol tartanak a magyar városok az informatika rendszerek felhasználása területén. Azt kell, hogy mondjam, hogy eléggé maradva, tehát hogy egy 10-es skálán a legjobb gyakorlatokat nézzük, akkor a legjobb város a világban Stockholm, ez kb. 8,4 pontot ért el, és azok a magyar városok, amiket vizsgáltak, 4,7 pont körül vannak, tehát körülbelül ez a pozíció. Fogjuk fel ezt pozitívan, azt lehet mondani, hogy komoly fejlődési lehetőségek vannak ezen a téren a magyar városok jelenet. És tovább mondanék, ugye megint felmerült Kisferenc előadása kapcsán, hogy nagyon valós vagy látás igényeket elégítenek ki ezek az orvosvárosi rendszerek. Tehát tulajdonképpen van egy nagyon komoly technológiai lehetőség. Kérdés az, hogy akarunk-e, tudjuk-e ezekkel a lehetőségekkel élni. Ezt a kérdést vezette fel Kisferenc. És mellette egy oldalra tettem Szabolcs Berta Olga felmérését, aki nem a városokban egyébként, tehát itt egy kicsit elmondott a szlájdot, hanem a mezőgazdasági szereplők körében mérte fel, hogy az informatikai rendszereket mennyire használják. Az eredmény az volt, hogy egyébként nagyon sokan használják, de itt egy kicsit humorosan feltettem azt a felmérés eredményt, hogy vannak viszont olyanok, akik azt mondták, hogy nem használják, és azok közül, akik nem használják, 62% azt mondja, hogy nem akarja használni. Tehát természetesen, hogy ez a vélemény is létezik, kérdés, hogy milyen képes. De szerencsére pozitív példákat is tudunk mondani, tehát van olyan város, van olyan kísérleti hely, ahol viszont gyakorlati megvalósítási példák is vannak. Ugye vannak olyan megközelítések, hogy egy komplex rendszerből kívülva próbáljuk az orvosvárosokat felépíteni, szisztematikus módon. Egy másik megközelítés az alulról felfelé történő építkezés, aminek gyakorlati példáit a TCT szónoki kezdeményezés megismerésével láttuk. Aztán következő téma egy kicsit a versenyképesség irányába haladva, Dávid Péter az Amerikai Kereskedelmi Kamara ügyvezetőjének előadásában gyakorlatilag megismertük, hogy a kamara hogyan próbál magyar versenyképességet tenni, és hát szerint személyen is tartott egy előadást, aminek sok továbbáját most szeretném feltenni. Elnézést kérek mindenkitől, de egy pozitív dolgot szeretnék mondani. Talán kevesen tudják, hogy IBM évek óta minden évben kijön egy tanulmányt, amiben arról szól, hogy a külföldi befektetések mennyi munkahelyet teremtenek egy-egy országban, és talán kevesen ismerik azt a tényt, hogy a 100 000 lakosra levített külföldi befektetésre létrehozott munkahelyek tekintetében hagyományosan Magyarországon gyakorlatilag 2019 es adatok vannak itt, első, második helyen állt a tekintetben Magyarország a világon, és arról beszéltem, milyen módszertanokkal választják ki a befektetők a telephelyeket, ilyen munkahelyteremtő beruházásokra, és hogy mit tud tenni egy város annak érdekében, hogy adatilag legyen. Persze, természetesen ugye, hogyha komoly informatikai rendszereket vezetünk be, akkor annak aztán a működtetésével is foglalkozni kell. A másik előadás egy kicsit más megközelítésben beszélt a versenyképességről, itt ugye a Basel III rendszer bevezetéséről volt egy érdekes előadás, ahol azt emelni ki, hogy gyakorlatilag a komplex informatikai rendszereknek aztán a kockázat elemzése és a megfelelő biztonságos működtetésre hozzánk erőforrásokat igényel. És végül, ha már a hálózatokról beszéltünk, hogy ezek a hálózatok lehetnek pozitívak, de ugyanakkor hát önnek is vannak hálózatai, például az ÁFA csalás elég szervezeti módon működik, és Vince Sándor egy igen érdekes előadásban egy elég merész és formakontó javaslatot tett, egy olyan rendszert vizionált, ahol gyakorlatilag mindenkinek be kell adni informatikai eszközökkel az ÁFA szempontból releváns számadatokat, és ennek a rendszernek a segítségével ő úgy gondolja, hogy tartotta az informatikai
gyakorlati jelentősége az lenne, hogy lenne egy Leonardo da Vinci utolsó vacsora című festményét, és utána visszaépíteni az áfát, amit egyébként megtudtunk Sándortól. Minden itt ülőnek, kb. 700 forintjába került az összes áfa, amit ezután ugye a kivején kifizettek. És ugye visszatérve a... Igen, közben itt komoly kulturális információkról igazolunk. Tehát visszatérve ez a képhez, ugye azt mondom, hogy fogjuk fel pozitívan a lehetőségeket, és képzeljük azt, hogy odáig fogunk jutni a technológiában, hogy nem sokára már a szellem napvilágát is lehet fotózni a világűrből, és akkor reméljük, hogy Magyarország egy ragyogó pont lesz a térkép.